Minden ló a helyén. És starter indult a Batthyány Hunyadi díja 2017-es Nemzeti Galopliga első futama. Busquez a leggyengébben, és a legerősebben pedig Farabutto elmegy vezetni. Farabutto, Freddie Mercury, Randy Redlatt és Jack the Giant a sorrend az első 200 méter után. Majd jön a folytatásban Majlak vezetésével a csapat. Majlak mellett ott van a favorit Robben Island. Aquamarine, Randy Redlatt pedig menet közben visszacsúszik oda a harmadik helyre. A középmezőnyből próbálnak Souvenir de Move-val jönni. Ott van mellett a két maronkai dömítás, Vaslav és Odézien Storm. Aztán jön Burzsi, illetve May D. Nagyon-nagyon itt a mező, hogy 5.-6. spurban is jó néhányan a túlsó oldal végéhez közeledve. Farabutto egyelőre vezet nyakán, azonban az egész társaság Freddie Mercury és Randy Redlatt vezetésével. Majlak van bent a falon Jack the Giant-tel egyetemben. Robben Island, Aquamarine a további sorrend. A középmezőnyéren Vaslavik kívül pedig a Souvenir de Move, Rhodesian Storm, Burzsa sor továbbra is a szürke zárja. Ott van Médény mellett bent a falon szokás szerint Stanislav Georgievvel Akaba. Az utolsó 600 méter kezdetén most már egyértelműen elmentek Farabutto mellett. Freddie Mercury az élen, Freddie Mercury, Randy Redlatt, Majlak nagyon-nagyon jó jön, Majlak könnyedén galoppozik, és ő fogja elsőként talán megtámadni a vezető lovakat. Ott van kívülről mellette Robben Island, közel van nagyon Vaslav is a fronthoz, Akaba is csak sétál egyelőre, kicsit bezárva vezet Freddie Mercury. Jön azonban Majlak, Majlak az életőr, Majlak vezet az utolsó 300 méter kezdetén, Majlak vezet, jön azonban Vaslav és Robben Island, van még hát a 200 méter, Majlak vezet, őt meg támadja Vaslavi, jön Robben Island, ott van Freddie Mercury. Majlak úgy tűnik, hogy győzelemmel kezdheti az idei szezont, nem is egy akármilyen győzelemmel. Majlak meg fogja nyerni a Batthyány Hunyadi díjat. Majlak az első, Majlakra jön kívül, óriási lendülettel. Honnan jött Akaba, de nem biztos, hogy eléri Majlakot. Vaslavi lesz mögöttük a harmadik. Hát Majlak ott folytatta tulajdonképpen, majd hogy nem, ahol abba hagyta, fantasztikusan nagyot lovagolt Csuták Csenge, és ugye hallhattuk Csupor Ferencet előtte nyilatkozni, hogy nem mondaná meg a taktikát, hát ez most egy kicsit más volt a befutó egyenesben, gyakorlatilag egy műlovarnő könnyedségével oldhatta meg a feladatot, Csuták Csenge. És akkor megjelenik Akaba, aki ugye befutó ellen kiemelte, hogy csak sétál és nincs útja, azt tudtuk, hogy neki esetlegesen rövid lesz ez a táv. Hát megmondom őszintén, azért elkönyvelte, hogy Majlak simán otthon van. Szerintem hazaért. Csak megérkezett Akaba, akkor azért megállt egy pillanatra a szavam. Robben Island, Freddie Mercury, Rhodesian Storm a kis rövid. Méde is egyébként szépen zárkózik kívülről. Na nézzük Akaba! Hát Vaslavit eléri, az biztos, de Majlakot utolérje. Majlakot nem érte el szerintem. Figyelem, befutási sorrend, célfotó az első és a második helyre, az egyes, a kettes és a négyes között. Nem, nem valóban ez lehet a sorrend. Nem, igen. Kettes, kettő, egyes, egy, négyes. Robben Island a negyedik, Mayday az ötödik, Freddie Mercury a hatodik, Rhodesian Storm a hetedik, Randy Redlatt lesz a nyolcadik, Aquamarine a kilencedik, Farabutto a tizedik, Jack the Giant a 11. ebben a futamban. Hát Burzsó nem nagyon kellett beszélni, ő akkor valóban a másik szélsőséget hozza. Megmondom őszintén, én szkeptikus voltam Majlakkal kapcsolatban. Nem ezenek a futamnak a kapcsolatban, hogy egyáltalán egy kicsit szkeptikus voltam. Te meg az ellen példája, mert beszélgettünk egy adáson kívül, és említetted, hogy Majlak, hogyha nem lesz túl gyors a tempó, akár meg is nyerheti a verseny. És hát tegyük hozzá, Csuták Csenge nagyon-nagyon résen volt. Ott volt a formában, nagyon jó körülöttel, a lehető legjobb pillanatban. Hát ez egy, szerintem ez egy értékesebb győzelem bármelyik. A nyolcadik futam nem hivatalos befutási sorrendje. Kettes, egyes, négyes. Ismétlem, kettes, egyes, négyes. Kettes, egyes, négyes. Ez tehát a nem hivatalos befutási sorrend, de nagy-nagy győzelem Majlak, és azért itt bebizonyítja, hogy azért nem véletlen volt. A Csuták Csenge, hogy ért már tavaly néhány klasszikust, vagy néhány nagy verseny, de ugye azért tegyük hozzá, hogy ugye Majlakkal az év vége már Georgiev gyűjtögette az utolsó két nagy sikert. Ez egy óriási hatalmas győzelem. Hatalmas siker, nagyon szimpatikus győzelem. Gratulálunk hozzá az egész csapatnak. Mögötte két favorit, Vaslavi sem fut rosszul, abszolút. Hát a mezőnyben ő volt a legjobb lovas. Ebben a futamban teljesen egyértelmű. Hát Akaba hosszabbra jobb lesz, az teljesen egyértelmű. Tehát 1008-as a táv, akkor Akaba átgyalogol az egész mezőnyön, és lehet, hogy több hosszan nyer. Milyen volt az utolsó 400 méter? Hát bejöttünk az egyenesbe, és eszméletlen könnyen jött a ló, úgyhogy reménykedtem, hogy nyer. A végén láttam, hogy nagyon jönnek. Visszafele beszéltünk Linekkel, Giorgioval, melyikünk nyert, senki nem tudja. De hát
nem is tudok mit mondani. Köszönjük szépen, gratulálunk, akkor jó visszamázsálást kívánunk, és akkor...